Dzsida Jenő, a műtét sikerült. A minap olvastam ezt az esetet. Az egyik londoni szemklinika műtétet hajtott végre egy fiatal emberen, aki 3 éves korától fogva vak volt. Emberekre, arcokra nem emlékezett, színekről nem volt fogalma. A műtét sikerült, és a fiatalember visszanyerte látását. De csaknem megőrült attól, amit látott. Arcát eltakarta kezével, és nyöszörgött a rémülettől. Amint később elmondta, ez volt életének legszörnyűbb csalódása. Az embereket szépeknek álmodta, frisseknek és fiataloknak. Arcukat úgy képzelte, hogy a szépség, harmónia, jóság és mennyei béke fényessége sugárzik róluk. Ehelyett látott görbelábú, pohos és kopasz embereket, ráncos arcokat, amelyeket eltorzított a kor, gond, bánat, bűn és betegség. Némelyik vonásairól a halálvágy sírt le, a másikéről a kéjvágy és kapzsiság. A szemek színtelenek voltak, és gonosz lángok lobogtak belőlük. A világ szürke és kopott a fantáziához képest. A szobafalai foltosak és repedezettek, a tárgyak fenyegetők. Meg lehet őrülni ettől. Volt idő, amikor én is vak voltam. A sötétből Mona Lisa mosolygott rám, és angyali szép volt az asszonyok arca. Barátaim hősök voltak, legendák alakjai. De a műtét sikerült, és megláttam a ráncokat az arcokon, a gyűrődést a jellemeken, a gonoszságot a szemekben, a repedést az otthon falain. Találkoztam emberekkel, akik egyik kezükben tört, a másikban kalácsot vittek. Az a londoni fiatalember elhatározta, hogy megtanul festeni, és megörökíti azokat a mennyei alakokat, akiket boldog vakságában látott. Én szeretném elfelejteni az angyalokat, akik alázuhantak, s a hősöket, akik gyilkossá lettek.